Felső Pakonyon az 1956-os forradalom és szabadságharc tiszteletére rendezett megemlékezésen dr. Szűcs Lajos országgyűlési képviselő és Nagy János polgármester mondott beszédet. A Felső Pakonyi Herman Otto általános iskola tanulói Polgár Aranka vezetésével adtak színvonalas emlékműsort, majd a fáklyás felvonulást követően a Mártirok emlékparkjában koszorúzással zárult a rendezvény. Minden évben adatik a számunkra néhány olyan nap, amikor a hétköznapi teendők sűrűjéből kiszakadva együtt emlékezhetünk saját gyökereinkre. Nemzeti ünnepnapjaink a naptárban ugyanúgy pirossal vannak jelölve, mint a nagyobb keresztény ünnepek, mégis ezek a napok csak bennünket, magyarokat és a magyarságot illetik meg. Ezeket érezhetjük igazán a magunkénak. Ma azokra a bátor honfitársainkra emlékezünk, akik a 20. század derekán az addigi világ legpusztítóbb háborúját túlélve és az azt követő elnyomást megelégelve szerették volna hazánkat egy kiszámítható és biztos jövő felé terelni. Ezer éves fennállásunk során több alkalommal is próbáltak megfosztani minket egyik legnagyobb kincsünktől, a szabadságunktól. Számtalan a nagyhatalmi eszme próbálta maga alá gyűrni nemzet önrendelkezésünket. A 20. században a kommunista ideológia próbálta elhitetni az emberekkel, hogy nem létezik a nemzet, csak a világproletár, és ezért 1956. októberében elődeink megelégelték a hamis elnyomó eszméket, és életüket kockáztatva büszkén vállalták magyarságukat. Magyarnak lenni és megmaradni magyarnak, ebben segítenek az ünnepek, a közös pillanatok. Szükségünk van a saját hőseinkre, szükségünk van olyan példaképekre, akikre nap mint nap felnézhetünk. A hősök tisztelete önmagunk tiszteletére tanít. Példaképek nélkül pedig nincs jövőnk. De mit is ünnepünk október 23-án? 1989. október 23-a óta ez a jeles nap kettős nemzeti ünnep Magyarországon. Az 1956-os forradalom kitörésének napja és a Magyar Köztársaság 1989-es kikiáltásának napja. 34 évvel ezelőtt, 1989. október 23-án, az 1956-os forradalom 33. évfordulóján kikiáltották Magyarországon a köztársasági államformát, amely a kommunista berendezkedési országokban bevett népköztársaságot váltotta fel. Az első szabadon választott országgyűlés pedig 1990. májusában nemzeti ünneppé nyilvánította október 23-át az 1956-os forradalom kezdetének és a köztársaság kikiáltásának a napján. Minden nép életében vannak kitüntetett történelmi pillanatok. Megérzett, kivívott, a megtapasztalt szabadság mámorító napjai. Az 1956-os magyar forradalom egy ilyen fénylő pillanat volt. Ez a forradalom kiemelte a magyar népet a rabbán lettett nemzetek közül. Ez a forradalom megmutatta, hogy van élet a vasfüggöny mögött. Olyan pillanat volt ez az egyetemes történelemben, amikor Magyarország erkölcsi és politikai példát mutatott a világnak. Tisztelt emlékező,
A mai ünnep azt mutatja meg számunkra, hogy volt értelme őriznünk a hitet Magyarország értékeiben, volt értelme küzdeni az orosz csapatok kivonásáért, küzdeni a szabad választásokért, küzdeni a határon túlélő magyarokért, és volt értelme megőrizni az 56-os forradalom emlékét. Volt értelme őriznünk mindazokat a célokat, amelyekért 1956 hősei küzdöttek, mert azokat mi, mai magyarok most megvalósíthatjuk. Együtt, közösen egy olyan Magyarországot építhetünk, ahol a jólét nem csak kenyeret, munkát, iskolát és fogyasztási javakat, hanem családot, gyermeket, barátokat, nemzeti büszkeséget, szeretetet és összetartozást jelent. Egy olyan Magyarországot építhetünk, ahol végre felismerjük, a kenyér jobban ízlik, ha van kivel megosztani. A lakás kényelmesebb, ha nem csak fedél, hanem otthon is. A munka pedig jobban megy, ha általa közöset építünk. Mert összefogva erősek vagyunk, de csak összefogva vagyunk erősek. Ha pedig erősek vagyunk, akkor meg tudjuk védeni magunkat. Az elmúlt évek történései alapján pedig erre nyilvánvaló, adódott helyzet még itt a 21. század elején is, amikor meg kell védeni magunkat. Meg kell védeni magunkat, és ebben elsősorban csak is magunkra, magyarokra, a magyarságra számíthatunk. A történelem, a magyar nép történelme azonban számtalanszor megmutatta már, összefogással nagy tettekre képes a nemzet. Vegyünk hát példát 1956 forradalmának és szabadságharcának hőseiről, ismerjük fel közös céljainkat, és együtt vállat válnak vetve küzdjünk azért, hogy Magyarországon újra mi magyarok legyünk a legfontosabbak. Éljen a szabadság és a függetlenség, éljen 1956, és éljen a szabad magyar nép. Köszönöm meg tisztelő figyelmüket!